Felvétel elindítása. Felvétel. Kamera. Felvétel leállítása. Felvétel leállítása. Sziasztok! És hát most akkor most elmondom, hogy mi a kedvenc állatom, és hogy mit szeretek benne. Nos, hát nekem a ló a kedvenc állatom, és én azt se szeretem, hát, hogy már a hátára már felülök, és ügetek, meg vágtázok, meg ilyesmik. Szóval jó. Szóval nagyon jó. Na, és hogy mit szeretek még? Hát én a játékokat szerettem, most felsorolom nektek. GTA 4, Call of Duty, Heles Doki, vagy mi? És Call of Duty, Farming, Simulator, meg ilyesmi. És hogy én hány éves vagyok? 9 éves vagyok, május 26-án leszek 10, és vak vagyok. Szóval, és bocsánat, hogyha nem láttok. Na, nem baj, köszönöm szépen, hogy megnézzétek ezt a videót. Különösen Dórinak meg Gabónak mondom, hogy lájkoljanak, jó? Köszönöm szépen. Sziasztok! Kamera. Felvétel leállítása.